Na basszátok meg, indulunk! Először lentről levideózzam, vagy menjek veletek? Először levideózom lentről! Bátor! Éget szag van amúgy. Muti? Muti a duplát? Nagyobbat, így tüdőre szíved a duplát. Az ide ezt Na. mutatom, én válogatnám amúgy. Te mész egy povot? Én megyek egy bobot. Ez még faszom. 2025. Sampon! Valaki rajtam kívül megjön? Valaki rajtam kívül megjön? Valaki jön rajtam még kívül? Akkor nyart ki a nyelvet. Meg fog halni. Látszik? Az meg! Jól nem ki a nyelvet. Geci. Működj már, te kurva arcú! Köszönöm. Leesett a lánc félúton, azért nem ugrottam bele. Átmegyek rajta, Elnézést. Meg tudja várni. Köszönöm. A büdös retkes kurva anyját. Na! Azt mondja, hogy akkor egy kis street, uraim. Boti. Faszom ki a úgy. Bátor, hova megyünk? Na, sütyak föl. A 4-es metrónak a mozgó lépcsőn kéne lemenni. Nem mehetünk le. Jönnek? Ja, amúgy a kurva kamera végignézi minket egyébként. Mondjuk az nincs kiírva, hogy nem lehet vicozni. Stand by my wristband. Még egy? Azaz, annyi volt! Fox 2025. Mit tudunk azokra a csatlakozásról? Anyádat. Lehetünk!
Uraim! A Benni nagy lesz. 203-as tárcsó megfogja meg a pics. Hát jó, de Benninek csak 160-as van, az megindul. Szép volt. Ja, első volt indítva. Ez a kuka ne lenne itt, bazd meg. Jó! Geci! Remegek, baszd meg! Érzem. Azt a kurva! Majdnem. És Geci a Benni is de ugrotta! Fáj nagyon. Ülöm ki a fájlalmat. Rendben. Rendben. Anyádat. Utána semmi nem látsz kívül, semmi, csak megvan itt. Nézzük a lábam. Nézzük a lábam. Látom. Nekem meg van dagadva. Nézzek? Meg van dagadva, látod? Ja, itt. Figyeld a lábam. Nekem nem remeg. Mit csináltad? Na, szóval az a helyzet, body defektet kapott, én meg viszem a bicóját. Te dobáljál! A kurva! A kurva anyádat! Figyeld, ne lesz. Nézd! Te 5-re itthon vagy. Jó lesz. Föl lesz fújva, jó lesz. 5-6-ra legyek otthon. Csalunk hazafele!